Kajárikné Kovács Katalin vagyok, én Újpesten élek, jelenleg főfoglalkozásban egy irodaszerkereskedelmi cégnek vagyok az irodavezetője, és a szerelmem, a hobbim, a Herbalife tevékenység, Herbalife disztribútorként dolgozom. Kertészmérnöknek tanultam, bár soha nem a szűken vett szakmámat gyakoroltam, hanem a kereskedelmi ágazat felé mentem el. Emiatt mindenfajta kereskedelmi tevékenység az érdeklődésem fókuszában állt. Kertészmérnökként tetszettek a gyógynövények, érdekeltek a gyógynövények. Aztán a 40-es éveim elejére elérkezett az egészségállapotomban is egy olyan pont, amikor ezt az érdeklődést azért kicsit komolyabban kellett venni. És hát bevallom azt is, hogy az ember alkalmazottként mindig kutatja annak a lehetőségét, hogy lehetne érdekesebb munkával több pénzt keresni, érdekesebb feladatokat elvégezni, és ez alkalommal volt módom arra, hogy egy Herbalife előadást meghallgatva, értékelve azokat a szempontokat, amik nekem fontosak, kezdjem el egy kicsit behatóbban tanulmányozni, hogy mi ez a termék, mi ez a cég. Először természetesen elkezdtük használni a termékeket, jó egészségi tapasztalatokat értünk el, tehát mérhető paraméterek javultak az esetemben, sokkal jobb közérzetem lett, fittebb, a vitalitásom jobb lett, tehát elmondhatom, hogy 12 év Herbalife használat után ugyanolyan jónak érzem a kondíciómat, mint 12 évvel ezelőtt, és azt hiszem, hogy ez elgondolkoztató. Ugyanakkor megismerve ezt a tevékenységet, érdekes emberekkel ismerkedtem meg, szép feladatokat végeztünk. Komoly kihívásnak tekintem azt, hogy az embereknek felhívni a figyelmét az egészségükre, segíteni nekik, hogy ezen a területen több ismeretet szerezzenek, hogy tegyenek, megtanítani őket megfelelően étkezni, megfelelő ételeket választani, akit lehet azt rávenni az életmódváltásra. Tehát mondhatom azt, hogy egy hivatást ismertem meg ebben a tevékenységben, amit még nem tudok egyelőre főfoglalkozásként űzni, de az egyik fontos közeli célom az, hogy csak ezzel kelljen foglalkoznom. Hallottuk ezt a lehetőséget, hogy mások szép kereseteket érnek el ezzel. Igazából a mi üzleti utunkat az egészségi tapasztalatunk indította el, tehát annak idején, miután mind a ketten hosszabb távú termékfogyasztásra akartunk berendezkedni, célszerűnek láttuk azt, hogy egy kedvezményes vásárlási lehetőséget megragadjunk. A cégnél viszont lehetőség van arra, hogy aki kedvezményesen vásárol, az az üzleti tevékenységbe is bekapcsolódjon, és hát a kívülről jól látható egészségi változások elég hamar hozták magukkal azt, hogy az emberek a szűkebb környezetünkben megszólítottak bennünket, megkérdezték, hogy minek köszönhető ez a pozitív változás, és amikor elmondtuk, akkor szívesen jelentkeztek arra, hogy ők is vásároljanak ezekből a termékekből. Tehát mondhatom azt, hogy a pozitív terméktapasztalat indította el az üzleti tevékenységünket, másrészt azért megismerve az egésznek a filozófiáját, ez is érdekessé tette a dolgot. A Herbalife nagy hangsúlyt fektet arra, hogy megfelelően oktassa a munkatársait, tehát a külföldi útjaink nagy része ezekkel az oktatásokkal, képzésekkel függött össze. Hát büszkén mondhatom el, hogy minden évben eljutunk a kezdetektől fogva a Herbalife nemzetközi képzéseire. Ez jelenti gyönyörű európai városoknak a meglátogatását, de jelenti azt is, hogy a Herbalife 25 éves évfordulójára Amerikába is eljutottunk, tehát ez egy nagyon nagy élmény volt, és hát azért ezt szeretném kihangsúlyozni, hogy az utazási élményeken túl nagyon fontos az, amit ott tanulunk, tehát olyan szakemberektől kapunk képzést, például Nobel-díjas orvostól, olyan személyiségfejlesztőtől, akinek az előadásaiért máshol $1000 jegyeket vásárolnak, tehát ilyen lehetőséget kevés cég nyújt. És hát ami hozzá kapcsolódhat még ehhez, hogy természetesen munkatársaink is voltak és vannak is külföldön, tehát ezek az utazások arra is lehetőséget nyújtanak, hogy az adott országban élő munkatársainkkal közelebbi kapcsolatba kerüljünk, megismerkedjünk, és az egyébként csak interneten, levélben vagy telefonon ápolt kapcsolat egy kicsit szorosabb munkatársi kapcsolattá fejlődhessen.